Idióták! Végzetes hiba volt idejönnötök és ellenünk fordulnotok. Cabeza terve már az utolsó fázisokban jár. Az összes dimenziót el fogjuk pusztítani! Miért csináljátok ezt? Miért jó ez nektek, hogy emberi életeket sodortok veszélybe és világokat romboltok széjjel? Ezek a hülye dimenziók és alteregók csak arra jók, hogy összezavarják az embereket, akik tudomást szereznek róluk. Cabeza az évek alatt bejárta mind a 7 szektort, és rengeteg szenvedés érte. Rájött, hogy ezeknek semmi értelme, és úgy lenne a legjobb, ha csak egy dimenzió létezne mindenféle alteregók nélkül. Szóval ez a tervetek. A dimenziók létezésének lehet, hogy nincs egy kiemelkedőbb haszna, de léteznek. Ugyanúgy, ahogy a különböző bolygók az űrben. Na meg mit értek el azzal, ha a tartomány dimenzióit elpusztítjátok, ha ezen a tartományon kívül rengeteg másik is létezik tőlünk távol? Én, a dimenzióőrök vezéreként nem fogom hagyni, hogy szánalmas kis tervetek megvalósuljon. Nem látsz a szemettől? Hova rohansz ennyire? Ne állj az utomba, selejt. Fontos dolgom van. Komolyan idáig eljött. Komolyan. Ez a két nyomvat kölyök ért ide elsőnek. Ha vesztetekbe rohadtatok, remélem tudjátok. Bújj ki a lyukadból, rohadék! Tudom, hogy te szórakozol rengésekkel. Jerry, de megváltoztál az évek alatt. Mi szél hozott erre? Az első kísérleted miatt összeomlott a házunk, és a szüleim a romok közt haltak meg. Azt ígérted, hogy ebben a dimenzióban nem fogsz több kárt tenni. Megbűnhődsz minden egyes halottért, te féreg! Mi ez az egész? Ez az ember, a Crepitus vezére. Cabeza. Dimenzió ellenes szervezet, akik nem akarják, hogy több dimenzió létezzen. Ezért igyekeznek elpusztítani őket. Szóval így kifecseksz mindent a szervezetről, te áruló. Mindkettőtöknek ez lesz a sírhelye. Crepitus. Szóval akkor a ti művetek a Dimension Explosion is, ami Uránál volt? Dimension Explosion. Az csak egy kis próba volt ahhoz képest, amivel már hónapok óta készülünk. A tartományban lévő 7 dimenzióra a végső fejlesztés alatt áll a pusztító fegyver. Hetek kérdése, és végre minden dimenzió okozta zűrzavar megsemmisül. Rohadék! Még ha csak alteregókról is van szó, de van fogalmad arról, hogy hány áldozattal fog ez járni? Gyere elő és szállj szembe vele! Jerry, elfelejtetted már? Én nem tudok úgy párbajozni, ahogyan ti. Sajnos a karjaim már használhatatlanok. Helyette az elmémmel fogok nektek hatalmas kínokat okozni. A dimenzió utazásaim során rengeteg szörnyűséggel kellett szembeszálljak. Többször is elbuktam, így a karjaim sajnos teljesen lebénultak az elektromos párbajrendszer hatására. Viszont a Crepitusnak köszönhetően kifejlesztettünk egy rendszert, így az agyammal képes vagyok irányítani a párbajt egy virtuális mezőn keresztül. És tudjátok, mi a legszebb? A pakli minden része különböző aktivátor. Nincs szükségem a segítségedre. Ne avatkozz bele a dolgaimba, kölyök. Engem is ugyanúgy érint ez a dolog, mert az én küldetésem is a dimenziókhoz köthető. Akkor én kezdek. Játszok egy Pot of Desires. Kivonom a paklim legfelső 10 lapját, hogy húzhassak 2-t.
Aktiválom a Card Distraction-t. Mindannyian eldobjuk az összes lapunkat, majd húzunk ugyanannyit, mint amennyit eldobtunk. Aktiválok egy Snake Raid. Kiválasztok 4 reptile típusú szörnyet a paklimból, melyet aztán a temetőbe küldök. Mégis miféle taktika ez? Ostobaság volt neked is beszállnod ebbe a párbajba. Túl gyenge vagy ehhez. A 4 reptile szörny, akit a temetőbe küldtem, Dark Enemy. Akárcsak az előbb temetőbe küldött Element Saber Molehu. Mivel összesen 5 Dark szörny van a temetőben, a kezemből speciálisan megidézhetem Umbra Mirage-t, The Elementar Lordot. A képessége, hogy amikor ő megidéződik, a pakliból a kezembe kereshetek egy 1500 vagy alacsonyabb támadópontú szörnyet, ez Kuribandit lesz. A temetőben lévő 4 Element Saber szörnyem képességét aktiválom, így mostantól víz attribútumok lesznek. Mivel Naluval együtt 5 vízelemű szörny van a temetőmben, ezért speciálisan lehívhatom a kezemből Mauling Laciát. Az ő idézésekor el kell dobnod 2 lapot a kezedből, szóval Jerry, kérlek a 2 jobb szélsőt tüntesd. A 2 8-as szintű Elemental Lordomat összefordítom. Jelenj meg! 68-as számú Sanafon. Aktiválom Sanafont képességét. Egy materiálért cserébe nem idézhet senki szörnyeket a temetőből a következő kör végéig, valami nem pusztítható el kártyaeffektekkel. Továbbá kap 100 támadópontot minden egyes temetőben lévő kártyánk után. A köröm végén megidézem Koribanditot, majd aktiválom is a képességét. A paklim legfelső 5 lapját kidobom, majd belőle kiveszek egy varázskártyát, ami a Pot of Desires lesz. Mivel újabb 4 szörnykártya került a temetőbe, Sanafont ereje ismét erősödött, és így már 4700-as támadópontú. Én jövök. Mivel nincs szörnyem, ezért speciálisan megidézem a kezemből Chunk Forwardot. Majd pedig normál idézem Chunk Rank. A 2 szörnyemet összehangolom! Szinkro idézés. Jelenj meg! Chunk Speed-e! Az a pakli ugyanaz, mint... Dehogy ugyanaz, mint a tiéd. Ne nevettes. A világért se kéne egy olyan elavult vacak. A szinkrometódus mára már sokkal kifinomultabb, mint azt te gondolnád. De mindjárt meglátod, hogy mennyire kevés is vagy hozzám képest. A Jump Speed effektével a pakliból speciálisan megidézhetek különböző szintű tenor szörnyeket. Név szerint monoszinkron, blur szinkron és drill szinkron. És mivel ebben a körben már idéztem, ezért speciálisan megidézhetem a kezemből Turbo Boostert is, akit összehangolok monoszinkronnal. Szinkro idézik. Jelenj meg! Celestial Double Star Shaman! Képességével pedig a kezemből megidézhetem Synchron Carrier-t, akit drill szinkronnal hangolok össze. Szinkro idézik. Jelenj meg! Samsara Dragon of Rebirth! Lehetetlen. Az a pakli első kézből megteremtette 4 kártyával egy bestia feltételeit? Mégis mit akarsz megidézni? A harmadik bestia egy alter egómnál kellene, hogy legyen, nem? Fogd be! Egy cseppet sem érdekelnek az ostoba bestiás meséit. A 3 szinkroszörnyet összehangolom! Szinkro idézés. Jelenj meg! Cosmic Blizzard Dragon! Cosmic Blizzard Dragon. Látod, Kaveza? A Gravelockod nem tudta megállítani a főszörnyemet sem. Köszönöm, Jerry. A kombóidnak köszönhetően még több szörny került a temetőbe, ezért Sanafont ismét erősödik. Az meg lehet, de a Blizzard képességein nem fogsz átmenni, te féreg! Mégis honnan szerzett ilyen paklit ez a srác? Egyáltalán ki ez? Ismer engem? Tisztában van a bestiák létezésével? Összezavar ez az egész. Mi van már megint? Aktiválom a Reinforcement of the Army-t. Ezzel a pakliból kézbe veszek egy Doppel Warriort. Majd jöjjön a Tony,
amivel kézbe keresem Junk Synchront és ledobhatom a pakli felső lapját. Mivel nincs szörnyet értelemen, így lejöhet a pályára Unknown Synchron, majd normál idézem Junk Synchron, és mivel tuner szörnyek vannak a pályában, visszajön a Lemüller Clipboard Hatchag is. Még mit? Ha nekem 4 lappal kellett játszanom, ráadásul nem használhattam a Grave-et, akkor te sem fogod. Aktiválom a Blázár képességét, kivonja magát a játékból, és ezáltal negálja a Junk Synchront képességét, majd el is pusztítja. És komolyan erre elhasználtad a sárkányod képességét, te idióta! Gondoskodni fogok róla, hogy megvárt, hogy becsatlakoztál ebbe a párba. Használom Sport képességét a temetőből. Kivonom Squirrel-szerát és így visszajön 3-as szintű lényként. Majd mivel a temetőből idéztem vissza szörnyet, lejön Doppler Warrior is. Sport összehangolom Doppler Warriorral és lehívom TG Hyper Librarian-t. És most Doppler Warrior miatt kaptam 2 tokent. Az egyik tokent összehangolom Unknown Synchronnal, ide jön Formula Synchron, és a 2 szinkrószörnyet képességével húzok 2 lapot. Ez meg miféle tökéletlen szinkró pakli. Formula Synchront összehangolom TG Hyper Librarian-nel, Clipboard Hatchaggal és az utolsó tokennel. Szinkronidézés, jelenj meg! Ascension Sky Dragon! Ennek a sárkánynak annyiszor 800 támadó pontja van, ahány lap van épp a kezemben. Viszont lefordítok 2 lapot, de így is marad 4. Végeztem. Most komolyan Ascension Sky Dragon? Ennél nevetségesebb már nem is lehetnél. A kör végén a Blazer visszatér a pályára. Mégis mi a franc bajod van velem? Jó, olyan jól szórakozom a civakodásaitokon. Én jövök. Edzésnek aktiválom a második Pot of Warrior-szemet. A képességét már tudod. Majd aktiválom Szalafon képességét. Egy materiálért cserébe ismét használhatatlanná teszem a temetődet, valamint kártyaeffektekkel nem érsz el semmit. Még mit nem? Kivonom a Blázárt, és elpusztítom a szörnyedet. A temetőben lévő Malehut és Lapauilát földeleművé változtatom, és így mivel 5 földattribútú szörny van a temetőben, így speciálisan leírhatom a kezemből Grand Soil-t. A képességével visszahozom a temetőből Elementséből Ainát, az ő képességével pedig Mowling Glaciát. Ezúttal a barátod válik meg képletgyártó. Érdekes lények ezek az elementál lordok. Valamiért Lister pakliára emlékeztetnek. A temetőben lévő Elementséből képessége miatt most minden szélelemű lesz a temetőben. Így 5 szélelemű szörnyem van, most pedig lehívom az új Elementál Lordot, Windrow-t. Mikor ő megidéződik, az ellenfél összes varázs csapdája megsemmisül. Ne! Mivel az Ascension Sky Dragonod már elég gyenge, ezért Grand Soil-al elpusztítom. Mielőtt a Blázár visszatérne, Jerry, téged most elintézlek. Windrose, Mowling Glacia, támadjatok! A második főfázisomban 3 Elementál Lord szörnyemet fordítom össze. Így megidézhetem a 8-as rangú Coach King Giant Trainert. Aktiválom a képességét. Lemondok alul egy anyagot, így húzok egy lapot, és ha egy szörnylapot húzok, akkor sebzesz 800-at. Ez bizony egy szörnylap. Ó, majd elfelejtettem. Ezt a képességét többször is használhatom. Szóval egy újabb materiál, és... Jerry, újabb 800 pontot fogsz sebződni. Ja, és akkor már nem maradjon ki a harmadik sem. Lássuk. Úgy látom, szerencséd volt. Vagy mégsem.
meg vigyázzod magadra! Jól van. Azt hiszem már épp eleget pihentünk, nem gondoljátok? Ja, már kezdtem én is befásulni. Ezeknek a dimenzió őröknek tök nagy seregeik vannak. Vigyáznunk kéne velük. Ugyan. Forrá égetem az összeset gond nélkül. George, lehetne hozzád egy kérdésem? Ki vele? Hogyan tudtál tüzet idézni? A vérjelem képessége. Tudod, én is egy örökös vagyok, és hármunknak a jobb karján megjelent a vérjel, ami a bestiáink erejét hozza felszínre. Az örökölt bestiák idézése váltja ki ezt a reakciót. De azt nem tudjuk, hogy a másik kettő örökösnek milyen mértékben jelenik meg. Akkor valószínűleg ezért kezdett el vérezni Gary karja, amikor megidézte a shooting vázárt. Az meg lehet. George karja is kis hián leszakadt, mikor először lehozta a Red Novát. Mit megadnék már, hogy porrá zúzhassam azt a sárkányt az örökösével együtt. Életem legboldogabb pillanata lenne, bassza meg. Túl sokat káromkodsz, George. Én vagyok a pusztítás örököse, ki a faszt érdekel? Készen álltok? Ezt már szeretem. Régóta szerettelek volna így látni benneteket. Ez aztán a pettyes helyzet. George, tudod mi a dolgod? Hogy az nem volt a tervben. Amint megszereztem őket, találkozzunk valahol. Bízok benned, Rico! Rohadék! Nem baj, a lényeg megvan. Megatron, vidd Jurát a megadott koordinátákhoz. A kapu megnyitásáig én is odaérek ezzel a bűnözővel. Kihasználva egy dimenziótörést hátba támadtatok minket. Ti aztán jó beteg zsaruk vagytok. Nem tudunk rád bizonyítani semmi egyebet, mint hogy cinkosa voltál Jurának. Ezért sokkal kevesebb letöltendő jár, mint amennyi neki fog. Azonnal erezd előtt! Raúl. Sokáig tartott, mire megtaláltalak. Látom, megint rossz társaságba keveredtél. Ideje végre velem tartanod és befejezni, amit elkezdtünk. Nem folytat ő semmit. Súlyos bűnt követett el egy kártyaaktivátorral, és nem mondjátok, hogy véletlenül. Lehetetlen. A Dimension Explosion első prototípusa? Honnan szerzitek ezeket? Hát mégis a Crepitus tagjai vagytok! Mikor megtámadtátok azt a terrautót, nagyon sok ilyen veszélyes fegyver szabadult rá a világra. Mert ti nem szedtétek össze a szemetet. Bárki rájuk akadhatott. És attól, hogy ott volt hagyva, az azt jelenti, hogy már föl kell szedni és ellopni? Ezért súlyosan megfizetsz. Látom, tisztában vagy a két talált erejével. Most párbajozni fogunk. A tét, Jura és a két lap. Ha én nyerek, nem üldözitek tovább Jurát. Ha veszitek, tiétek a két lap, és elzárhattok engem is. Nem vagy abban a helyzetben, hogy alkudozgass velem, de most már igazán felbosszantottatok, úgyhogy minden erőmet beleadva végzek veled. Mit csinálsz, Raúl? Semmi értelme ennek a párbajnak. Fussunk innen! Kiszabadítom a barátomat, és ezért minden kockázatot vállalok. Pot of Extravagance! Az Extra Paklim 6 lapjától megszabadulok, hogy húzzak 2 lapot. Ezután megidézem Sting the Poison. A képességével kezembe adom Twinbowt. Twinbow pedig a saját képességével le is jön a mezőre. A 3-as szintű Twinbowt és a 2-es szintű Stinget. Összehangolom!
Szinkroidézés! Jelenj meg! Azusza! Ich bin the Bullseye, speciálisan megidézhetem a térfelemre. A két szörnyem képességével pedig 200 életpontot elveszek tőled. Lefordítok egy lapot. És jöhetsz. Én jövök. A Pendulum zónámra helyezem Master Pendulumot és Skullcrobat Jokert. Ezeknek köszönhetően megidézhetek bármennyi szörnyet 4-es és 7-es szint között. Pendulum idézés. Jelenj meg, Odd Dice Pendulum Dragon. Kijátszok egy Raigekit. Így már semmi nem állja útját, hogy az Odd Dice direktbe rád támadjon. Vége a körömnek. Aktiválok 2 varázslapot. Revival és Summoning Swarm. 2 szörnyemet. Azusát és Pint. Visszahozom a temetőből az ő képességükkel. 400 életpontot elveszek tőled. Azusza egy 5-ös szintű tuner. Pint pedig egy 1-es szintű nem tuner. Így a 2 szörnyet összehangolom. Szinkroidézés. Jelenj meg. Halberd, the charge! Ne aggódj. Nem csak képességekkel foglak sebezni. Halberd képességével Odd Dice támadó ereje megfeleződik. Halberd, támad meg a sárkányát! Mivel Halberd sérülést okozott, minden Battle Wash után 200 életpontnyi sebzést kapsz. Jöhetsz. Én jövök. Mivel az Odd Dice az extra pakliba került a temető helyett, így visszapendulum idézhetem onnan. És most jöjjön a varázslat. Pendulum Exit. Ennek köszönhetően a skáláimon lévő pendulum szörnyeket megidézhetem a pályára, és az egyik felveheti a másiknak a szintjeit. Vagyis a Skullcrobat Joker most fel fogja venni a Master Pendulum szintjét. Így a 2 4-es szintű pendulum szörnyet összefordítom, hogy megidézhessem Dark Rebellion Extinct Dragont! Dark Rebellionnak a képességét használom a The Halberdeden, így megfelezem a támadó pontjait, és az elvesztett támadó pontokat a saját magáéhoz adja. Micsoda? Odd Dice Pendulum Dragon, üsd le a Halberdet! Dark Rebellion, támadj direktbe! Én nem veszíthetek az extra paklimban. Még ott van minden, ami kell. Megidézem Airblastet. A képességével pedig visszahívom Pint. Őt már ismered. Aktiválom az Insect Imitation. Pint a paklimból egy magasabb szintű rovarra cserélem. Jelenj meg, hűséges társam. Infernity Beetle. A sötét tuneremet és a rovaromat összehangolom. Szinkroidézés. Jelenj meg. Underground Arachnid. Sose hagyja cserben. Még hogyha az ekrán felétől meg is szabadítam. Aktiválom a lefordított lapomat. Tologni Haunting. Visszahívom Halberd a pályára. És most aktiválom Arachnid képességét. Az X-10-edet felszereli magára. Most pedig csata. Neki már tudod a képességét. Halberd, támad meg Odd Dice! Arachnid! Közvetlen támadás! Mivel Halberd támadott, ezért megsebed. Emiatt pedig Azusza visszatér a pályára védekezni. Hogy megvédjem Halberdet is, kivonom a Revival Swarmot a temetőből, az utolsó lapomat pedig lefordítom. Húzok. Tiszteletre méltóak a képességeid. Pont ilyen párbajozókat keresünk Dimenzióőrnek. Kár, hogy egy bűnöző társa vagy. A Pendulum zónámra helyezem Oath Dragon Magiciant és Odd Dice Arc Pendulum Dragont. Pendulum idézés. Jelenj meg Odd Dice Dragon és Odd Dice Pendulum Dragon. És most jöjjön egy újabb gyönyörű sárkány. A 2 7-es szintű szörnyet összefordítom! Felsőbbrendű idézés! Jelenj meg! Dark Anthellion Dragon!
képessége hasonló a Dark Rebellionéhoz, így ezt aktiválom egy materiálért. És most, Halberdet támadva kivégezlek. Aktiválom a lefordított lapomat. Vaboku! Átok verje a szánalmas csapdalapjaid, ez már tényleg az utolsó köröd lesz. Mégis mit tehetnék? Ez alap. Ez most nem segít. Csak egy esély maradt. Raúl! Hát ennyi év után ismét elém állsz. Nem fogom hagyni, hogy átvedd az irányítást az elméd fölött. Fizikailag már úgysem tudsz megjelenni, mert elpusztították a tested. De a halálodkor beszéltél nekem egy dologról. A tested el fog pusztulni, de az elmédben örökké ott leszek. Hálás vagyok neked ezért a kevés időért is, amíg élhettem. Minden reményem belét fektetem. Sose felejtsd el azt, hogy te és én egyek vagyunk. A hatalmam és a képességeim ott vannak mélyen a te szívedben is. Egyszer eljön az idő, mikor az én erőmre kell támaszkodnod. Ezzel arra céloztál, hogy ez az erő mindig is bennem volt? Te és én egyek vagyunk. Használd fel a térfeleden lévő szörnyeket, és kösd össze kettőnk vágyait! A pályában lévő 2 6-os szintű szörnyet összefordítom! Raúl, nehogy még egyszer átad magad Rydernek! Felsőbbrendű idézés! Jelenj meg, Inzektor! Exabeetle! Micsoda? Exabeetle első képességével érveleztek felszerelem rá a temetőből. A második képességével leválasztok róla egy anyagot, és elküldöm a Kolosseumot ide, és a te szörnyedek pályára. Hiába felezted le a támadó pontját. Azusa még itt van. Üssétek ki! Ne! Megatron életjelei megszűntek. Rohadékok, mégis miféle erőket birtokoltok még? Most már kezdtem zsibbadni. Hadd áruljak el valamit, kedves Dan. Ahogy látod, én egy elég nyugodt természetű ember vagyok. De nagyon nem szeretem, hogyha a terveim nem úgy alakulnak valaki miatt, ahogy én azt elterveztem. Az előző párbajunk során láttam a pendulumjaitok. Így már ellenem nem kell visszafognod magad. Párbajozzunk egyet úgy, hogy mindkettőnk beleadja a pakli teljes erejét. A mocskos kényszerpárbajotokra úgyse válaszolhatnék nemmel. Legyen hát. Viszont az én paklim elképzelni sem tudod, milyen magaslatokig képes emelkedni. Még mi dimenzióőrök is kételkedünk abban, hogy hol van a pakli erejének határa. Ezt örömmel hallom, mivel így egy izgalmas párbaj lesz. Párbaj! In your eyes you hide, still I see right through them deep inside. In the way that you stare, like there's no one else who quite compares.